Legnagyobb emberi félreértésünk maga a szeretet, miközben ez létezésünk kulcsa, emberi kapcsolataink, működéseink alapja. Ez a könyv segít helyre tenni a félreértéseket, ebből a különleges energiából kifelé, világba indulva minőségi, tiszta, igaz életet megvalósítani. Én úgy látom, hogy az út elszigetelődésből a kapcsolódás megéléséhez rögmentes, sima, egyszerű, és legfőképpen roppant időszerű. Vegyük le, dobjuk kukába állarcainkat, s vállaljuk, mutassuk egyedi csodánkat. Legyünk igaziak. Így párkapcsolatunk, szülő-gyermek viszonyunk, barátságaink, az emberi kapcsolódásaink mind valóságossá válnak. Mi pedig így végre szabaddá. Nem számít a mikor, nem számít hány év, hány élethelyzet megélése, mennyi nehézség, csalódás, betegség, kudarc szükséges a befelé elinduláshoz. A lényeg, hogy a milyen vagyokot egyszer csak leváltja a ki vagyok és mi végre, örökre, amiben egyértelművé válik, hogy boldogságom mértéke attól függ, mennyire vagyok képes harmóniába kerülni a világommal, vagyis mennyire vagyok képes látni, érezni, tudni, elfogadni, befogadni, szeretni és megélni, hogy kimondhatatlanul jól van, ami van. Mit hozott számomra a frekvenciákkal való találkozás és azok rendszeres használata? 180 fokos fordulatot az életemben. Boldogságot, teljességet. Ez az ősi frekvenciasor egy utat tett a lábam alá, amelyen a megvilágosodásig gyalogolhattam, menet közben meglátva, megértve, megszeretve önmagamat, s eképpen a világot is. Ráadásul még könnyítést, támaszt, segítséget is kaptam hozzá általuk. Ezt adom neked itt és most tovább. Ha szeretek valakit, akkor elfogadom olyannak, amilyen. Nem szabok feltételeket, nem határozom meg, milyennek kell lennie, hogyan kell szeretni engem, nem akarom megváltoztatni. Szeretem azért, hogy van, mint az élet csodája. A szeretet energia. Nem kívülről érkezik meg, nem mások által generálódik bennünk, hanem itt van mélyünkben a kezdetektől fogva. Ősidők óta eredendő állapotunk, a teljességünk alapköve. Csak talán picit elfeledkeztünk róla.